Modern konyha, étkező, fényképek a polcon. A képeket látva egy teljesen átlagos otthon tárul elénk. Abban a házban járunk, amely a hét elejétől néhány csökkentett képességű embernek jelenti a méltóságot és a szabadságot. 14-en költöztek ki az otthon gondozottjai közül kedden délelőtt az Európai Uniós forrásokból felépített családi házakba. A nyitott ölelés nevet viseli az otthon értelmi fogyatékosokat gondozó szociális intézet IPA pályázata, amellyel a gondozottak életkörülményeinek javításáért dolgoznak. Egy nagyon szép kihívás. Valóban ez egy olyan magasabb szintű szolgáltatás, amely már teljesen összhangban van minden olyan emberjogi normával, ami elvárható a 21. században. Úgyhogy igazából én csak azt tudom mondani, hogy igyekezni fogunk a tőlünk legtöbbet telhetőt kihozni ebből a történetből, hogy egy meglehetősen teljes életet éljenek így a közösségen belül. Csikós László, a szociálpolitikai államtitkár az átadó ünnepségen elmondta, ha az Európai Unióhoz szeretnénk tartozni, akkor EU-s értékrendek alapján kell bánnunk a csökkentett képességgel élő társainkkal is. Természetesen a legideálisabb intézmény, ami 50 és 100 felhasználót lát el. Viszont a mai napig is az Európai Uniós tagállamok között, akik már régen csatlakoznak, vannak intézmények, ahol 400, sőt 800 főt is ellátnak. A 21 hónapos futamidejű program a kitagoláson kívül magába foglalja a munkához szükséges szakmai felkészítést, számos informatív kerekasztal beszélgetést és a prevenciós központ működtetését. Topja községben is ki kell beszélgetni azt, hogy jövő költségvetésnek már része lesz-e vagy sem ez a megelőzési központ, ami egy új szolgáltatás a község területén, de ehhez minden arra hivatott tényezőnek hozzájárulását kell adni. A következő években fokozatosan tűnnek majd el a tömegintézmények, és a fogyatékkal élőket beintegrálják a közösségekbe. Első körben 6 szerbiai intézményben kezdték meg az átalakítást. A Bácskos útfalvi fejlesztés a több mint 200 000 eurós összértékű pályázat keretében valósult meg.